Sokszor koppács a cukorrépa nemesítéséről, cukorrépával kapcsolatos kutatásokról, mint Répatermesztés Kutatóintézet vált ismertné az elmúlt időszakban. Ha már ellátogattak hozzánk, és megtiszteltenek bennünket azzal, hogy érdeklődésükkel becsillantanak a munkába, ezért néhány gondolatot szeretnék elmondani, néhány történelmi tény, hogy mi történt és hogyan alakult, mikor kezdődött és jelenleg hol tartunk, és milyen munkásság folyik itt Szokorrópában. És ez olyan hatással volt a cégre, hogy meg kellett változtatni a tevékenységünket célú nyereségének volna. A cukorrépából különböző ügyeknek vonalatnak a tesztelése történik. Itt látható, hogy fertőzhetetlenségének, illetve bizonányával fertőzött területeken, mint Magyarországon. Gondolom már korábbi tanulmányokról ismert az, hogy eléggé súlyos betegsége ezek a bizonányok vizsgálnak, és a közelőben egyelőre a szentszívak házóban ismert partner a Magyarországon. Ezeknek a csoportos tudása őtületével lehetséges. Számunkra elsősorban van, illetve a különböző információk, akkor a termelők jobban meg tudják ismerni a különböző fajtákat, a különböző növénycsoportokon belül. És ez szintén is vezeti azt a munkát, amely aztán a létezésítőben is aminek remélem, hogy röviden látható, hogy választás tudják fordítani a részletességet, és akkor átadom. Ebben is csak fölvívnak egyik lehetőséget, teljes részletességgel nem tudunk kifejteni a kérdést, de például okáért a nitrogén tárgyalások tárgyalásán nitrogén tárgyalás egy alapvető kérdés a cukorrépa termesztésben, mivel a nagy éktermések csak megfelelő nitrogén állítás mellett alapoznak. Viszont a kultúrától viszont a nitrogén tárgyalás, akkor a répa cukortartalom és a melaszkészítőknek a arányát óvjuk, ezért rossz minőségi répát tudjuk elérni. Tehát egy optimális dózisú nitrogén tárgyalás már nem kifizetődő. Ki lehet írtatni, hogy a jobbító szervezetnek a hektárok és a 30 gram. Ez nem egy nagy kezdő használni a hektárok. Mert hiába visszük el üvegkábít észrevétel a kísérletet. Itt számomra egészen más foglalkoznak, mint egy üvegkábít. Tehát a kérdésre a számomra üvegkábít viselkedések szerint, amelyeket az ország egész területén állítunk be, egyfőképpen szükségteljú Szolnoton is, Magyarmóron is, és más egyetők is vannak kis parcellás kísérletek. Főleg a látványos ellátási kísérletek vannak, a talajismerővizsgálatok. A talajvizsgálatokat hagyományos módszerrel, eredeti módszerrel, a cukorrépa termesztésben. A törvény deklarálja azt, hogy Magyarországon csak állami elismerésben részesített, vagy ideiglenes szaporítás engedélyezett növényipari és növényipari termeszthető árutermesztő strókoknak céljából. És úgy jelent, hogy Magyarországon nem elismert fajtákat export célra tiltott árutermesztésre. Tehát külföldről importált vetőmagból export céltermelésre nem lehet termeszteni. Ugyanakkor engedélyezett a vetőmag export céltermesztése viszont.
állami elismerésről néven szól. Évezett azt meg döménystílus, illetve párszázasnál elvett oldalásnál 3 év. Új törvényben megjelenik a GMO lap, amelyben a bejelenő növényekről alkalmazik a növényekről mozaik szó, amely a megkülönböztethetőség, egyenlőséggel, változóság, angol szavainak a kezdődetéből áll össze. A 3 szó benne van mégis a kritérium, amit egy fajtának, illetve az alapvetően teljesítenie kell. A vizsgálatot minimum 2 év állnak végkísérletekbe jelentsék a fajtáikat. Úgy jelöltem arra, hogy milyen különbség a két kísérlet és ritmus között. Az ánkísérlet, amely a fajta teljes vizsgálatát feltételezi, azt jelenti, hogy egyrészt a teljes vizsgálat, amiről beszéltem, hogy 6-8-10 termőhelyen vizsgálják a fajtát, itt a hibridet. Ugyanakkor ezzel párhuzamosan elkezdik a vonalak, illetve alapvetően komponenseknek illetve a hibrideknek a dusvizsgálatát, amiről beszéltem, tehát a megkülönbözőség, homogenitás, stb. Vizsgálatokat. Elég húzósnálig van időző vizsgálatoknak, látható, hogy egy átkísérlet 1 évben fajtánként 190 forint egy színét hosszát egy kereskedésnél, 3-szoros kereskedését megszövetett. Az 3 évben ki lehet számolni a fajtához közel 300 forint még egy elismerőség. Az AB-jelentéshez kell egy meglehetősen vastag adminisztráció, valamint értelemszerűen a dusvizsgálathoz vonalakból is kell megfelelőségű vetőnap. A végkísérletek annyival egyszerűsítik a dolgot, hogy a kialakításnak az a célja, hogy Magyarország egy időszakítás hatalommal számít, minden feltétel adott lenne, illetve adott is ahhoz, hogy megfelelőségű vetőnapszaporítást folytasson Magyarországon. Viszont gond van az izolációval, és ezt az izolációs problémát hivatott ez a törvény megoldani, pedig úgy, hogy ennek kapcsán az idegen befogadás és a növényegészségügyi fejlődést előidéző növényfajok, illetve a fajták termelését korlátozni lehessen ezen az ügyes közvetlen belül. Ennek az átkövetlen a kialakítása úgy történhet, hogy a szaporítónak a gazdaság végzett ellenőrzés. Különböző műtrágya, káliumműtrágya, nitrogénműtrágya és szennyvíziszap, trágyázás szempontból és lombtrágyás parcellák vannak ide beállítva. Az idő rövidsége miatt nem tekintjük meg az egészet, csak körbejárjuk egy kicsit a kisetet és egyes parcellákról mesélek. Ez az első részletőleg semmiféle fejtrágyát, teljesen trágyázatlan kontrollnak tekinthető, későbbiek során lombtrágyákat szeretnék kipróbálni. Elsődleges a nitrogén lombtrágyát karbodik formájába, és a bór, mint bór jelentősége a cukorét a termesztésben. Akkor most van még egy szép környezetvédelmi dolog, amit látjuk. Szintén egy szennyvíziszap, de ez nem városi kommunális iszap, hanem vízüzemnek. Nem baj, hogy fölveszem? A maradék szapja. Ők ugyanaz a probléma, mint a szennyvíziszapban. Nem tudják kiutatni, gondok vannak az elején, nem kiutatni. Mondták, hogy próbálom ki cukorítában van-e valami különbség. Hát ezeket kaptam meg. A sárgák azok, amik nem kaptak ebből az iszapból, a szép zöld nagy répák, ezek meg azok, amik egy ilyen szennyvíziszappal kezelt terület. És hát... Köszönöm szépen! Nem csak azt csinálsz! Egyik szersőre, hogy valamennyi gyanat lefogna, mindegyiknek vannak újkai, és ezért kombinációt kell alkalmazni a répába, és az első blokkban 18 féle kombinációt próbáltunk ki, amikor a programnak gyártókat van megszőni. Osztrák
tavaszából el van vágva három felé, és ugyanannak a szervnek három dólusa látható. Igazából nem megerőtőit nagy különbségeket nem tudjuk megnézni, de rámúl is az látható, hogy valamennyi dólus hatékony volt. Az egyes kezeléseket nem mondanám el, mert akkor nagyon sokan elzudódnak. Ha esetleg valakinek valamelyik kezelése konkrét kérdése van, akkor erre megpróbálok válaszolni. Annál alatt tényleg szükség van erre a dólus használatra megoldásra. És akkor itt csigazolunk a próbálás, Filmfelvétel van, forgatás! Csapó! Csapó! Megjöttünk! Benéhez be lehet menni? Itt van valahol. Itt tartunk. Mondjátok meg, hogy melyik az alapján. Én is nem vagyok mindjárt. Akkor nem ebbe a csoportban. Itt sziasztok, megnézhettek egy cukorvétetőt az állományon. Ott tessék venni azt a fekete hajú fiatalembert. Ott ne nézzél sem erre. Szakember, nagy dinnyész. Tanárait. Ki nem ismerne, Benne Zoltánnak és a Lászlónak vagyok az édesapja. Jó magam 67-ben ugyancsak az Alma Mater falai között végeztem, bizony annak már 30 éve, mennek az évek. A fő témám tulajdonképpen, mint növénygenetikus intézet főmunkatársa, a cukorépa fajták termés elemzésével, a fajták öntözés reakciójával foglalkozom országos szinten. Ez a téma, ez tényleg a kapcsolataim révén került forpásra, ugyanis a Reisinger professzor úr osztálytársam volt, és mivel ő szervezi most a találkozót is, a fiaim révén is gyakran jártam Óvára, ő is Horpácson, így alakult ki tulajdonképpen ez a kálcium-karbonátos termékcsaládnak a kísérleties alapja. Ezt a témát most már második éven csináljuk, ugye a talajok országos szinten savanyodnak, ez egy barna erdőségi talaj, kémhatása enyhén savanyú, és a cél az, hogy a savanyú kémhatást a növények igényéhez igazítsuk, tehát egy picit a lugos kémhatás irányába. A másik előnye pedig ennek a témának az, hogy a egyre csökkenő trágyát, istálló trágyát próbáljuk kiváltani ennek a szernek a kompenzálásával. Én szépen ebbe a szerbe, ez egy ilyen kálciumkarbonát őrlemény, a liszthez hasonló, bent van a nitrogén, foszfor, pentoxid, kálium, kálcium, magnézium, réz, cink, vas és bor. Tehát tulajdonképpen azok az elemek, mikroelemek, amire a növénynek szüksége van. Ezt a szert próbáljuk ki az egyetemmel természetesen közösen, mondom is, hogy kikért. Kezelt, kezeletlen. Talán ebben a sorozatban lehetne látni a különbséget, ugye a kezelt parcellán, mintha sűrűbb lenne a növényzet, és nagyobb a buzaszem. A kezeletlen már egy picit az élésbe előbbre van, ugye tanáron lehet látni, picit, mint a sárgulna. Utána megint jön a kezelt, egy picivel, mintha magasabb is lenne, ezt múlt héten fotózták az óvári kollégák, a rezsőjék, aztán ugyanúgy a kezeletlen. Na most ez a buza téma. A borsó kifejtett utóhatását vizsgáljuk, tehát ugye a borsó köztudott, hogy a legérzékenyebb ezekre a szerekre, és még 2 héttel ezelőtt látszottak a hatások, de most már azért mióta úgy a érés következtében leült a borsó, elég elmosódtak ezek. De a buzánál én szerintem azért ez jelenkezni fog. Tanár úr, mit kér még abban a pálinkában? Termesztés viszonyához leginkább alkalmazkodó vonalak, illetve fajtáknak a kiszelektálásra. Ehhez a kiindulást különböző hibridek, tájfajták, szintetikus fajták és populációk adhatják. Mondom, mindenki vizsgálat nemesítésből és genetikából nagyjából mindenki világos beszélni, hogy mit jelentenek ezek a fogalmak. A kiindulási anyagnak egy öntermékenyítése után jutunk az S1 populációhoz, amely végül családok kialakítását jelenti. Ez alatt azt értjük, hogy öntermékenyítés után 4-12 sort, ilyen hasonló parcellát alakítunk ki minden egyes családnak,
Ezekből a családokból aztán elég erőteljes szelekció, utódszelekció és vonalbírálat után jutunk el az S2 generációhoz, a további betenyésztés után, amelynél a 4-12 sorból a 6 legjobb csövet, tehát 6 legjobb növényből származó csövet visszük csak tovább. Ez alkotja végül is a gerincét az egész vonal kialakításnak. Ezután egy újabb öntermékenyítés után az egyes vonalakat persze tehát eleve tovább jutnak, tehát annyira jó tulajdonságokkal rendelkeznek, hogy tovább juthatnak. Más vonalakat viszont úgynevezett top-cross kísérletekbe állítunk be. Azt akarja, hogy a vonalával keresztül után legjobb termőképességűek, azok kerülnek végül is az egész nemesítési program céljaként a saját vonalak közé. Virágot leizoláljuk egy ilyen plastikzacskóval. Ez azt a célt szolgálja, hogy csak az a bizonyos pollen érhesse ezt a majd a virágzó csövet, amit mi kívánunk majd. Egyrészt ráhúzzuk, mielőtt virágozna, és ez alatt fejlődik tovább egész addig, amíg elkezd virágozni. Másrészt pedig itt az apai virágot, tehát a címert, és később, mikor már virágzik, leizoláljuk egy ilyen papírzacskóval, mégpedig egy gémkapocssal, vagy bármilyen módon leizoláljuk, és miután mind a kettő virágzik, ebbe a papírzacskóba, ami rajta van a felső virágon bele, gyűjtsük a pollent, és ráborítva erre az zacskóra, ezt kihúzzuk alóla, és tehát csak azok a pollenek kerülnek erre a csőre, amik innen származnak. Tehát nagyjából így történik az öntermékenyítés, tehát a növénynek a saját pollen termékenyíteni még a saját csövét. Keresztezésnél annyiba változik a helyzet, hogy az anyasorokban izoláljuk a csöveket, apasorról pedig csak a címereket, és a címerekből, tehát az előírt nemesítési program alapján az anyasorokból visszük át a pollent az anyasorokban lévő megfelelő előzőleg leizolált csőre. Tehát nagyjából így történik, és így. Ezt minden növénynél meg kell csinálni, minden növényt le kell izolálni, minden csövet le kell izolálni, és így évről évre, tehát 10-14 éven keresztül, ha kell. Eléggé horribikus munka ez. Nagyjából ennyit szerettem mondani. Köszönjük szépen. Kérdés? Kérdés? Kinn a szántóföldön szedéskor egy mintaszámot kap minden minta, ott láthatók azok az alumínium korongok, megérkezik a fogadótérre ide a rampára, ott a bruttó mérlegezés után a rendszer elindul egy enterrel, utána a terminál automatikusan kéri, mivel a számítógép vezérli a parcella számát. Utána a minta előtt szabad a gépsor, a mosógépbe kerül, ezek itt láthatók a szürke masinák. Egyébként azért van ilyen világában a laborban, nem ilyen szokott lenni, de átépítik a víztechnológiát, innen hátrafelé mindent kisöprünk. Meghatározott idejére a mosógépek mosnak, utána ide a szalagra virítenek, itt mindenféle földszennyeződés, egyéb valami eltávolítható emberek kiszedjük. Közben a súlyát leírja, ugyanakkor bent a komputerben is megjelenik, egyébként nem látszik semmi a folyamat átrán, sajnos, mert beteg a komputer. Összesen egy csíknek adom mikromér különben kérem lehetne látni megnéznek. Itt, amikor megkeverték a mintát, ezek a féktartó edények bekerül, és ezek mindegyikből kettőt veszünk, hogy nem mindegy mindegyikből kettőt veszünk, és itt a háztartási ütősunk a fagyasztó. Ugyanúgy, mint nyugaton, tehát a feldolgozás nyersállapotba, fűrészelés után azonnal bekerül, az analizáló laborba rögtön bemegyünk, de ha üzemzavar, így meg, amikor egy kísérlet megvan, gyönyörűen fagyos állapotban, 24 fokos, 1%-os volumatizált oldattal, súlyarányosan hozzáadva, keverősorra kerül, azt majd ott bár. Egyébként itt ez az egész vizsgálat, az analízis. Képelni a
Hogy szólt a balesetvédelmi oktatás? Azt kellett volna nekik mondani, hogy nyomogassanak meg minden. Rádióz a legfontosabb. Azt mondjuk. Egy nagy teljesítményű homlokrakodó. Nyugtalpú kapat. Végül is innen a kötődés, innen a névadásnak a története. A tervező azonban nem csak magának az épületnek az elrendezését, illetve a szerkeződés rajzaiból idézni felénk ezt a madarat, hanem kicsit visszanézünk ide a főbejárathoz, igazándiból már ezzel a kapuval itt, aki belépett a kaput, mindjárt a kócsabban területeken találtunk. A Nemzeti Park az egykori Fertőtavi tájvédelmi körzet helyén jött létre 1991-ben, ezért is hívták el az Fertőtó, illetve hát a környezet és inkább ilyen tengerpartot idéz, eltérően a édesvízi tavainktól. Ugyanígy ezek a sók nem csak itt a Fertő vizében oldott állapotban találtak meg, hanem mivel, mint mondtam, valamikor egészen a Fertő-menti falvak határáig ért maga a vízfelület, ugyanígy most itt a kinti talajok is elég gazdagok ebben a sziksóban. Így aztán egyes területeken, bár már évszázadok óta folyik próbálkozás, mezőgazdasági tevékenység folytatása, de pontosan ez a sziksó, ami ezek a talajok teljesen alkalmatlanok mezőgazdasági művelés szempontjából. Amikor vizet kap ez a kövejünk, nem voltak az Alföldön közel 3 hónapig egy ilyen iskolában, ott a Pajtusi környékén, ahol direkt foglalkoztak velük, hogy a igásokat megfogják. Csak sajnos az igazság, hogy manapságban nem nagyon értenek ezekhez az állatokhoz, tehát azon, hogy nincsenek olyan emberek, akik ennek az állatoknak a beterésével, az igába hajtásával foglalkoznának. És éppen ezért ez a kurzusa volt éppen olyan hatásos, mint amit remélt is a Nemzeti Park, és úgyhogy egy-két szekeretik főként alatt szépítálnak, és a híkatok állítva, mondván, hogy hát szépen el lesznek majd ezek itt külön a gulyától, aztán majd egyszer valami leckelik. Ma idén találtak Nem bántam, hogy végig kitörnek aztán. Mi volt ez magát? Gyere! Menjél be, a másik az kevés vigya. Nem marad meg. Na menj be, de! Ne menjenek be! Gyere ide! Mit? Lá!
Roland, két ládas ölcsön. Csökés! Csökés! Na hülye van. Szél alatt a sörre! Na mire volt itt szó, kérem? Ilyen olcsó? Legalább kilót. Vigyázz magadra! Megyünk! Nincs idő! Gyerünk! Mondom, de jó a víz! Isteni! Tényleg jó egy ronád! Gyere már, Roland! Fel vagy véve videóra, gyere! Vedd le a gatyádat! Nyúl vagy! Most megy át oda, figyelj! Gyere, Géza, mi csugorjuk egyet! Nem? Felest. De előre én megiszok egy sört. A Fertőtó az ott bent a dombok előtt látható, fölmenjünk mindjárt ide a kilátó. Ciki? Az tulajdonképpen a sárkerepnek a cikivár. Ez? Az, nem réti belőle. Igen, eltaláltam azt. Ez a lila? Ez egy bogár. Ez a lila? Ez a lila? Az a fehér. Ott van a bajnak a tetején. Ez az, amit most csinált, ez az éles? Milyen bajnak a tetején? Ott van a tetején. Nem is tápcsövet, ide, mert nem tápcsövet. Még egy kicsit ki lehet. Tényleg. Szikkiszittyó. Környékén a szikkiszittyó. Nem hiszem, hogy Mellette pedig a komolyabb gond lenne. Ez tulajdonképpen. Ilyen fekete gólya? Persze. Komolyan. Bárbaj! Kamera, csapó, fény! Ja! Tudtátok, hogy lehetne. Nagyon szépen. Zoomoljon rá! Ide, zoomoljon rá! Mi van benne? Zoom. Most énekelj, jó hangod, jó hangod. Az erő is, de hozzad le. Jaj, de szép vagy, Tomi. Jaj, de legjobb gyerek. Isteni vagy. Ilyen vagy. Ne tessék is tovább menni. Pepsi Max! Unokádra maradt ez a szerszám, arra majd meg soha el ne sálljon, de drága, segíts most! Ácsi, nyisd a búza! Nyisd a búza, nyisd a kukorica, nyisd a tojás, megdögött a tim. Elvitték a tehenet a náci, szegény anyúsa, tudod dolgozik. Lújja, fújja, liáig a búzát, meghozzák a szőke natasát. Állj meg, Grisha, jó kurva anyádat, hozd vissza a dobszavarvarát. Állj meg, Grisha, jó kurva anyádat,
Hat kolléga is. Molyáj, nagyra. Engem! Vagyunk. Legyen a szemünk. Vegyük fel ezt a veget. Laci, ne! A buszon áll, csak dölöngélünk. Tibi bácsi is be a ruba, azért megyünk körbe-körbe. Ó, Jászló, átcsömbbe. Fehérvár csurgó. Fehérvár csurgói halastavak. Látok is a házat, de látok, hogy Ott majd mindent vezet. Most loptak egy kalapácsot. András, mondjál valami szépen! András, mondjál valami szépen! Lányokat vegyétek! Hova viszik a slágot? Pozsonyba megyünk! Pozsonyba viszünk slágot! Oké, slágot viszik Pozsonyba. Pozsonyba kiszünk a slágot és leöntözünk vele mindent. Oké. Ez a lényeg. Így van. A térgyet, a slag, az itet, a gumislag, mi van még? Ömelet, balkon, panelház, ezt mind nem ismerjük. Nem mondja azt a bröcskit. Azt Večerníček. Ez az. Mondd. Potom ideme do Bratislavy. Ó, így van. Így van. Kérem szépen. Várjuk le a kezeket. Itt vagyok, én itt vagyok, az a lényeg. Gólya fönt, Itt vagyunk. Mindig nem engem ezt a dolgot. Ezt most nem veszik. Ezt most nem veszik. Olasz és francia mesterek építettek. A földet elhordták, megépítették a pincét a villanykövező téglagyárból. 10 méter magas, hát nem értük, hogy meg csak satra mondjuk, és 6 méter föld van fölötte. Utána a gróf Battyánynak nem volt örököse, hanem annak a testvére benősült a Montenovo, és így lett a Montenovo hercegségnek. Ott született egy Juliska nevezetű, az még él, de nem... Akkor van Oportunk, Zweigel, kékfrankos, Cabernet Franc, Cabernet Sauvignon, és lehet, hogy már jövőre lesz Merlot is, de hát az ilyen Hát most csináltam egy olyan működést. Majd megyünk. Ilyen lehet.
Nem baj, ugye? Nem mindjárt. Viszem az apunak, jól sikerült. És akkor most ide vágom hozzá, hogy ez az ő poharuk. Még túl kevés van benne. Aki eltévesztett, hogy ezt mire használják. Ebben a több... Nem a pacemaker. Monika most beszáll. Monika most ez van. Good pictures. Csak videó. Túl sok száraz volt. Egész jó. Ettől hízni lehet.